Sziasztok, én Ryantix vagyok, és ez a Call of Duty 2 második pályája. Az első videó egy kicsit rossz lett, mert halk a hang, és nem sokat beszéltem veletek, de most többet fogok beszélni veletek, vagyis megpróbálom. Ezt elkaptuk. Hoppá! Hoppá! Csajci meghal. Amit tudni kell erről a pályáról, hogy itt most a németek ellen vagyunk, és egy házat fogunk felrobbantani, amihez el kell jutni. Nem. Jó, ezt megúszunk. Nem. Ó. Túléljük, nem értük túl. Nem baj. Most elkapjuk őket. De hogy látnak engem meg? Most kiírtjuk őket. Nyugodtan írhatok pozitív és negatív kommenteket, engem nem nagyon fog zavarni, de azért kérem a kritikákat, hogy tudjak tanulni belőle. A szovjet fegyverek közül a gépfegyver szerintem a legjobb, mert ennek van a legnagyobb töltése, és még és jól lehet vele célozni is. És nagyon gyorsan is lő. Hoppá. Látjátok, ez azért jó, hogyha sokan jönnek ki. Hoppá. Na, az nem fog meghalni. Nem. Hoppá. Na most előre megyünk. Ja igen, a B betűvel távcsövet tudtak nézni. És ugyanúgy vissza is tudjátok. És ugyanúgy vissza is tudjátok venni a B betűvel. Na ez jól... Ez érdekes lesz, figyeljetek! Ez jó, mert nekem ez tetszett. A Call of Duty 2 szerintem egyik legjobb a Call of Duty közül. Azért meg jó benne már a fegyverek is, nem olyan
modern, mint például a Modern Warfare 2-be, vagy a többi Modern Warfare-ba. De nem azt mondom, hogy azok is rosszak, hoppá, hanem az, hogy már ott szerintem már túl modern, az már ilyen több mint több mint 2013-on felül, 2020 vagy tovább. És ismét bocsánatot kérek, hogyha halk vagyok, de ezt nem tudom miért van. Pedig a mikrofonba beszélek. És a fegyverekre visszatérve, a sniperek se rosszak. Nekem ez a kedvenc sniperem, meg a brit. Meglepjük őket. Ezek egy kicsit elszaporodtak. Majdnem elkaptuk. Kéne ebbe egy kis ammó. Valahonnan. Sietünk, bajtársak? Elkapjuk őket? Hátba kaptuk. Hoppá. Na, előre kéne menni. Hoppá. Az öttél? Igen. Igen, a shift-tel, hogyha így vagytok, akkor vagy tudtok venni így ugye, ha nem nyomod meg a shiftet, így fog mozogni, és ha megnyomod, akkor vesz egy nagy levegőt, és pontosabban tudsz célozni. De ha túl sokáig tartod, akkor így elkezd nem is halucinálni, hanem így meginog, és így akkor nem úgy lesz, mintha csak simán tartaná. Hol vannak ilyen sokan, hogy így jön? Hoppá, az van. Nem. Na jó lenne már előrébb menni. Nem. Azt végül elkaptuk. Amúgy ezt a házat fogom felrobbantani. Majd figyeljetek. Lehet, hogy ezt át kéne, nem fogom át.
Ám a fogyóban van mindkét fegyverem, azért rossz lesz. Nem baj, megoldjuk. Ó, basszus, kifogytam! De nem engedett ki a társam. Moré. De megint elfelejtettem, hogy nem volt betöltve. Miért lövi az üres falat? Ó, és kifogytam. Ezeket jól lehet látni. Honnan jönnek? Ja, ott feküdt. Most fel kell menni a főnökhöz. Most kell elhelyeznem a bombákat. Hogyha az első részben szerintem mondtam, hogy el is felejtettem, mit akartam. Ja igen, hogy a csillagok mutatják, hogy azt segítenek, hogy hova kell menni. Oda kell menni, ahol a csillagok van. És most jön a műsor. Most jön a műsor. És 5, 4, 3, 2, 1. Milyen gyönyörű látom. Na hát ez volt a második pálya a Call of Duty 2-ben. Negatív, pozitív kommenteket kérek. Sziasztok! Akkor még nem, bocsánat. Most, sziasztok!